Egy nagyon különleges dologról beszélek, ami még egy nagyon rövid ideig van nyitva számodra is, ami gyakorlatilag egy olyan passzív jövedelmet tud neked nyújtani, ami azt gondolom, hogy páratlan, eddig még hozzá hasonló se volt, legalábbis én még nem láttam. Mielőtt belekezdenék a lényegbe, nagyon fontos, hogy ez nem egy tanácsadás, nem fog semmilyen árfolyam, nyereség, hozam, ígéret, ilyesmit mi soha nem csináltunk, soha nem is teszünk, teljesen másról van szó, viszont nagyon megéri. Na nézzük is meg, vágjunk is bele. Most már azt kell mondjam, ez 2 éves ez a cikk, hát lassan 2 éves, de a világon semmi nem változott. Ez az, ami a legmegdöbbentőbb ebbe az egészbe, hogy ugye ez az üzenet, hogy a készpénz szűnjön meg, és abba van becsomagolva, hogy hát úgyse használunk annyit. És tény, igen, én sem használok annyi készpénzt, mint régebben, de nem erről szól. Tehát az érvek ez mellett vannak, de valójában a teljes pénzügyi szabadság elvesztését jelenteni. Gondold meg, hogy bármit, amit innentől kezdve ki kellene fizetni, azt mondjuk csak bankkártyával tudnád. Vagy utalással. Szóval azért azt el tudod képzelni, hogyha valaki azt mondja, hogy akkor blokkolják a bankszámládat, akkor az úgy, hogy baj van, nem? Szóval ez nem egy jó dolog, nem egy jó dolog. Hát ezért törekvések ezekkel felé mennek. Aztán az ENSZ összekapcsolná a digitális személyeket az emberek bankszámláival, fantasztikus ötlet. Ugyanerről szól egy teljes pénzügyi kontroll, tulajdonképpen erről szól. Az inflációt azt érezzük Magyarországon is, egyébként külföldön is ugyanúgy érzik ám, csak mi egy kicsit jobban, főleg most egyébként rengeteg cég van, illetve cikk van erről. Mondom, 2 éves lesz igazából, de láttál valami változást? Elszálltak az albérletárak, abszolút így van. Szerdától újabb áremelkedés, most nem tudom, hogy most éppen konkrétan most lesz, de azért ezt így igazából érezzük. Brutálisan csökkent 2023-ban fizetések reálértéke, szerintem 2024-ben is. Oké. Mit tudunk csinálni? Hát lehet szitkozni tudunk, de különösebb ráhatásunk nincs, de a megoldásunk van rá. Na hát ezt nagyon-nagyon várom, én magam különösen. 2 hét múlva ilyenkor már Trump, az amerikai elnök hivatalosan is beiktatják. Tudjuk, hogy óriási hatással van, már most is egyébként a bitcoinra, a kriptovalutára az, hogy megválasztották elnöknek. Például az egyik nagy terv, hogy 1 millió bitcoin legyen az államkincstárban. Most azért elég nagy váltás onnantól, hogy tiltották, vagy nem is tudom, ördögtől valónak vették ezt a dolgot, de már ezt mondta Oroszország, ezt mondta Kína és egy csomó minden. Egyébként a nagy akadályokat például a SEC-nek, ugye az amerikai tőzsdefelügyelet elnökét, hát ki akarta rúgni, de igazából magától lemondott, helyette egy kriptobarát lesz, tehát megnyílik a piac, iszonyatos mennyiségű pénz fog beáramolni ebbe az egész rendszerbe, rengeteg pénzt fognak elkölteni, vesznek mindenféle dolgot, csak soha ne felejtsd el, és most figyelj erre a szóra, minden tranzakciót valahol egy validátor fog hitelesíteni. Jó? Ez a validátor egy olyan személy, aki rendelkezik egy géppel vagy többel, és cserébe részesedik a tranzakciókból. Nyilván minél több a tranzakció, annál több bevétel. Most onnantól kezdve, hogy megnyílik a piac, ugye Amerikából rendesen, ez sokszorosan lesz. Persze a lengyel elnöknek is, illetve az elnök jelöltnek is ugyanez a gondolata, hogy legyen tartalék. Szerintem oda fog eljutni, hogy a piacon sokkal kevesebb bitcoin lesz eladó bitcoin. Amint tudjuk, hogy milyen árfolyamot fog, vagy hozhat. De azért azt, hogyha itt megvesznek, akkor azért gondolatod, hogy ez jó dolog. Na most, felmerül a kérdés, hogyan tudunk mi ebből biztonságosan pénzt keresni? Ez a legfontosabb, hogy biztonságosan. Ugyanis rengeteg kamu projekt van. Honnan lehet megismerni a kamu projekteket? Túlzó, teljesíthetetlen árfolyam ígéreteket mondanak, sokszor napi hozamokról, sőt, sokszor napi fix hozamokról, mindenféle triplázás, 11-szerezés, mindenféle dolgot ígérnek egy olyan piacon, ami föllevegy. Hát ez hogy lehet ígérni? Na most, én utálom ezt, komolyan. Én ezt a részét nagyon-nagyon gyűlöltem mindig is, hát nem mindig is, csak miután rengeteg pénzt veszítettem
számomra nem nagyon vonzók, és nem is akartam olyan foglalkozni mindaddig, amíg nem találkoztam valódi, igazi kriptoszakértőkkel, Molnár Péter és Vidákovics Attilával, ők magyarázták el nekem, és akkor értettem meg, hogy én valójában semmit nem tudtam erről a piacról. És nagyon sok ember így van egyébként, hogy semmit nem tud. Azt hiszi, hogy tud, de igazából nem. Molnár Péter, hát egy kiberbiztonsági szakértő, figyelj, kódokat lát, tehát tényleg, tehát nagyon-nagyon komoly blokkláncot is tud írni. Nagyon-nagyon sok mindenhez ért, de tényleg ő kód szinten látja a dolgokat, tényleg a Matrixba. Vidákovics Attila, ő oktatja ezt a dolgot, én vele beszélgetek, mert Pétert nem mindig értem, ezt azért hozzá kell tennem, mert ő tényleg olyan szakszavakkal beszél, és hát, hogy nem könnyű megérteni. Attilát igen, mert ő oktatja egyébként a Corvinus Egyetemen, Milton Friedman Egyetemen, bankárképzőbe, de volt a Magyar Nemzeti Bankban, még egyébként OTP-ben és egy csomó más helyen, és ők közösen már egyébként létrehozták az e-diplomát, ugye egy blokkláncra épülő diplomarendszert, és csomó minden mást, és ez azért nagyon-nagyon fontos, mert a legtöbb kriptoprojektnél nem tudod, hogy ki van mögötte. És ez baj. Vagy mondanak egy embert, aki nem tudsz elérni, ezt gondolod, hogy milyen különbség van, hogy eléred az illetőt, tehát tudod, hogy hol van. Egyébként Attilát berakták, még a Force magazinba is volt 2 évvel ezelőtt. Az angol nagykövet is kitültette az egyik projektünket, és Attilát saját magát. Itt látszik, hogy a Mozaik Alpha platform, erről meg fogok egy kicsit majd beszélni, megkapta az év hiánypótló DeFi alkalmazása címet, és a decentralizált világ úttörője címet megkapta Attila. Egyébként 2022-ben az év blokklánc személyisé lett, amikor még a Mozaik Alphának a neve se volt meg, már akkor meg volt, hogy az év legígéretesebb blokklánc fejlesztése. Itt a 2 díj, amiről az előbb beszéltem, és ugye itt van Péternek a külön díja, amit 2023-ban kapott, mint az év blokklánc szakértője. Egyébként Attila többször is szerepelt már a tévébe, PV2-nek van ez az Innovátor című műsor, ez nagyon jó. Itt már 4-szer szerepeltünk, úgyhogy éppen kb. 2 hónappal ezelőtt is meg lehet nézni, el lehet kérni, hogy egy nagyon jó kis 5 perces riport van. Trend FM-en rendszeresen, hát szerintem most már több, mint rádióadás van, a Kriptoverzum című műsornak ugye az egyik fő résztvevője tulajdonképpen, ő az egyik szakértő, tehát ott vagyunk a tévében, ott vagyunk a rádióban, ott vagyunk az újságban, és egy csomó minden helyen. Tehát itt, hogyha megnézed, Portfolio Origon, egy csomó minden helyen ott voltunk már, ez nagyon lényeges, ez nagyon-nagyon-nagyon lényeges, mert egész egyszerűen azt látom, hogy rengeteg olyan kriptoprojekt van, amit nem tudsz leellenőrizni semmilyen módon, ezt meg igen. Na nézzük szakmai oldalról, nekünk ez is nagyon lényeges, mert az oké, hogy mondjuk gazdasági oldalról mit tudom, elismerik, de ha a szakma elismeri, az nagyon fontos. 2 évvel ezelőtt, vagy most tavaly, nem is tudom, hát nem idén, illetve nem tavaly, hanem tavaly előtt, ugye, most már január van, volt egy világbajnokság, ez a Polkadotnak, a Polkadot, ez fogod hallani ezt a szót, ez egy blokklánc, de ez igazából egy marha nagy közösség. És ennek volt egy ilyen Hackathon nevű világbajnoksága, középen lehet látni azt, hogy Mosaic Chain, és ott gyakorlatilag szerepeltünk, sőt, az egyik kategóriát meg is nyerték a fejlesztőink, akit látsz a mikrofonnak kezében, ez a Vigi, ő a Polkadotnak, mint fő blokklánc írásánál is ott volt, ő egy nagyon-nagyon komoly ember egyébként, de még az Ethereum írásánál is ott volt, ennek a projektnek meg a fő fejlesztője, irányítója. Péter látszik, hogy ezen a világbajnokságon beszél, és miről beszél? Látod, ott van, hogy Mosaic Chain. Egy kicsit álljunk meg. Ebben az átverésekkel teli világban nagyon nem nehéz, csak muszáj bebizonyítani, hogy mi jók vagyunk, és valódiak vagyunk. Ez egy Polkadot rendezvény. Itt el tudod képzelni, milyen arcok vannak ott? Nem hiszem, hogy értenéd, hogy miről beszélnek. Tényleg, mint R2-D2 és C3PO, amikor beszélgetnek. Tehát ezek az igazi kockák, igazi agyak, igazi szuperintelligens emberek. Egyébként Attila és Péter mindaz hol találkoztak, ez egy érdekes sztori. Tehát képzelni a Mensa nevű IQ, nem is tudom, milyen jó megnevezése, ott tudsz ugye IQ teszteket kitölteni, és akik egy bizonyos szint, azt hiszem talán 150 fölött vannak, őket így, hát egy ilyen csapatba szervezik.
hogyha akarják persze, és akkor ott találkoztak, tehát eleve 150 fölötti IQ-s emberek. Na most, akik itt vannak, ők is. El tudtak képzelni, de most őszintén képzeljük el azt az érdekes szituációt, hogy ezeket az embereket át lehet verni, tehát ezeket az embereket be lehet húzni valamibe. Hát másodperceket rájönnek, hogy valami nem jó. És a Mozaik blokkláncról a Polkadot rendezvényen beszéltünk, de ez gyakorlatilag tovább ment, odáig ment. Ez egy fontos, ugye nyáron volt egy, még úgy lehetett paracsénnek lenni, a paracsén azt jelenti, hogy hozzá tudsz a saját blokkláncoddal csatlakozni a Polkadot fő blokkláncához. Azért ez nem egy egyszerű történet, ideig jutna, látszik azért, hogy hát itt azért 10.000 dotot ki kellett fizetni, ez $63,000, és megnyertük ezt az aukciót, látod a sor végén a zöld, az a winner, tehát hivatalosan is a Polkadothoz hozzácsatlakoztunk. Ez önmagában validálja az egész projektet. Itt önmagában itt nem szabadna, hogy kérdés lenne már, hogy ez valódi vagy nem, hisz blokkláncot nem írnak kamuprojektek, és pláne nem nyernek meg aukciót, és pláne nem csatlakoznak hivatalos blokklánchoz. Tehát itt átmentünk olyan ellenőrzéseken, szűrőkön, ami gyakorlatilag, hát azt kell, hogy mondjam, hitelesítette a projektet. Investing.com, ez a világ 7. legnagyobb gazdasági ilyen portálja, több milliós havi látogatottság, ők is megírták ezt. Okay? Egyébként körülbelül 100 helyen megjelent, pont néhány nappal ezelőtt csináltam egy videót, amiben, hát nem tudom, 20-30-at meg is mutatok ebből, de nyilván a leglényegesebb az investing.com, és lehet látni egyébként, hogy a Binance-en is megírták ezt a dolgot, jó? Tehát nekem nem kell elhinned semmit, azt kell, hogy viszont mondanom, hogy ezek azért hát elég bizonyítékok arra, hogy ez működik. Egyébként, amikor megnyertük, akkor egy hétre rá volt Brüsszelbe egy polkadotos rendezvény, ahol szintén ott voltunk, és gratuláltak, és örültek nekünk, hála jó égnek. A másik nagyon forró téma, ugye ez a mesterséges intelligencia, ami egészen szürreális. Mert 2-3 évvel ezelőtt a ChatGPT-vel indult, most már a ChatGPT is beszél, gyakorlatilag már nem csak szöveget ír, mindent is ír, mindenre is meg tudja adni a választ, többé-kevésbé jól. Képeket lehet csinálni egyébként mesterséges intelligenciával, zenét lehet csinálni, sőt, avatárokat lehet csinálni, hogy hangmintát adsz egy videómintát, és ő csinál egy videót belőle, ezt éppen most próbálom. De ezek iszonyatosan mennyiségű adatot gyűjtenek. És ezek nagyon érzékeny adatok, főleg vállalatoknál, cégeknek, és ez nem jó. Ez egy AI rendezvény volt tavaly, és ezen a rendezvényen látszik ott az úriember vállánál, látod, ott van a mozaik, de ott vagyunk, és itt bemutattuk a mi megoldásunkat, ami remélhetőleg nem sokára majd elkészül. Bizonyos részei már elkészültek, már beszél, egyiket már lehet beszélgetni, ez egy decentralizált mesterséges intelligencia, ami nem gyűjt adatokat. Ebben a világban ez hihetetlen nagy előny. És ez hozzá fog csatlakozni a mi blokkláncunkhoz, de erről majd egy kicsit később. Mozaik Alpha, ugye ez az a bizonyos olyan portál, illetve hát termékünk, ami megkapta az angol nagykövettől ezeket a díjakat. Mi ez egyébként? Ez igazából ezek kosarak, nem pont ezek a kosarak, vannak a Blue Cryptos, az van, Underrated van, de ezek más fajták vannak egyébként. Ezek olyan kosarak, amik, inkább először onnan induljunk, hogy ez a világ első teljesen decentralizált, felhasználóbarát kriptokereskedelmi platformja, azt jelenti, hogy nem tudják ellopni a pénzedet. A kosár létrehozója se tud a pénzed elvenni. Nem tud, ő hiába lép le a térképről, meghal, vagy baleset éri, akkor is a pénzed ott van. A legnagyobb félelem ebben a világban, hogy ellopják a pénzedet, gyakorlatilag ez ellophatatlan. Na, nekem szerencsém volt, akkor vásároltam 3 csomagból is, kosárból, amikor, hát így a medvepiacban voltunk. Bőven, nem is néztem őszintén, de bőven 100% fölött vagyok haszonba, de hát nem nagyon akarnám még eladni a kosarat, mert értelemszerűen én még azért, főleg most a Trumpot beiktatják, hát azért én várok itt legalább nyárig egy nagyobb emelkedést, ami még nagyobb haszonnal. Nem értek a kriptokereskedéshez semennyire se, akik csinálják, igen, én csak kosarat vettem. Jó, ez egy jó dolog. De nézzük a nagy projektet, ami még elérhető,
Nem túl sokáig egyébként hozzáteszem. Most is már csak korlátozottan érhető el, de erről beszélünk. Az igazi nagy projekt blokklánc, ugye ezt mutattuk be a Polkadotnak, ez a blokklánc csatlakozott hivatalosan Polkadothoz, ugye hivatalosan parachain lettünk, ezek nagyon fontos dolgok, ezeken keresztül gyakorlatilag fogunk tudni mi pénzt keresni. Na most mit jelent ez? Ez az első olyan lehetőség ebben a világban, hogy teljesen képzetlen átlag emberek is, mint én is, hozzá tudunk csatlakozni validátorként egy ilyen világhoz, ami mit tud okozni. A validátor egy olyan személy, akinek van gépe, a gépek végzik hát tulajdonképpen ők működtetik a blokkláncot, cserébe megkapják a tranzakcióknak a díjaiból való részesedést, és az új coinok, amik a blokkokból szabadulnak föl, azokat is megkapják. Ezt bányásszák a bitcoinnál, de a validátornál más technológia van, nagyjából a végeredmény ugyanaz, a blokkokból felszabaduló coinokat megkapjuk, meddig? Hát amíg a gép birtokunkban van, meddig tipikusan? Hát mondjuk életed végéig. De egy kicsit tovább megyek. Mi van akkor, hogy elmondom a saját példámat. Én 55 éves vagyok, 56 leszek, idén, 100 éves koromig szeretnék érni, tehát azt jelenti, hogy 44-45 évig még élek. Ez életem végig nekem 4 validátorom lesz, az szépen termeli nekem a csúnya szóval a coinokat. De majd ezt továbbadom a lányomnak, aztán majd ő is élete végéig. Aztán majd ő is továbbadja a gyerekeinek, egy generációkra előre biztosítottunk passzív jövedelmet. Ez egy kicsit túlmutat azon, mint hogy veszel valamilyen coint, és van valamiféle árfolyam nyeresége, igaz? Abszolút. Hol tudod leellenőrizni? Nagyon fontos. Mosaic Chain, ugye ez a chain az láncot jelent, tehát mosaicchain.io, ez az oldal, amit látsz. Itt egyébként, itt látod ugye eleve itt is a Polkadothoz, csatlakozunk és itt látod a fejlesztési ütemet, a blokklánc elkészült, az készen van. Az első teszt az gyakorlatilag annak vége van, a második teszt az most indul, ez úgynevezett devnetes teszt, itt már a validátorok hozzá csatlakoznak, ez már a Polkadot tesztláncán fog folyni, és amikor ez gyakorlatilag minden rendben van, akkor élesbe elindul. Néhány hét van még, hogy gyakorlatilag bárki hozzá tudjon csatlakozni korlátozott módon. Na nézzük, mi ez a validátor. Validátorról beszéltünk már, ugye egy gép, nézzünk egy folyamatot, mondjuk Ethereumot valaki elküld egy pénztárcából egy másikba, csak ugye a legegyszerűbb példát elővegyük. Átmegy egy folyamaton, minket most nem fog végigmenni, mindegyiken elér a validátorhoz, jó? Tehát állapodjunk meg. A validátor hitelesíti, bevési a blokkláncba, kész a tranzakció, cserébe részesedik a tranzakciós díjból. Oké? Tehát ez egy folyamatos pénzkereseti lehetőség. Mégis mindenki arra kíváncsi, hogy mennyi időmből térül meg, mennyi pénzt lehet ebbe keresni. Értem én, de ezt nem tudjuk megmondani, mert rengeteg változó van. De nézzünk egy jövőbeli számot, ami nem egy valóságtól elrugaszkodott szám. Kinek mennyi coinja van? Nekem több mint 600 000 van már egyébként, most még jelen pillanatban a token formájában, de ugye amikor a blokklánc szerint az a coin lesz. Mennyit termel, csúnya szóval, egy validátor egy évben, nem tudjuk. Nem tudom, mert rengeteg változó van. Tegyük föl, lesz 100 000 darab coinod bizonyos időn belül, 1 év, 2 év, oké, legyen így, jó? Ha $1 lesz az ára, és nem adtad el nyilván, 10 centen fog elindulni egyébként a történet, akkor 100 000 $5 fél millió, ha $10, én eddig szoktam számolni, akkor $1 millió, jó? Tehát itt ez egy elég komoly pénzkereseti lehetőség. Nyilván nagyobb árfolyamnál nagyobb, de nem tudjuk az időtávot, hogy ez mennyi idő egyébként, hogy mire ez így megtérül. Nézzük ezeket az árakat, hogy miből tudunk kiindulni. Mi mozgatja az árakat a kriptopiacon? Hát ugye egyrészt a spekuláció, ami a bitcoinnál 100%-os, tehát a bitcoin átfolyamat az csak a spekuláció hagyja, úgy, mint egy részvénynél. Nyilván nekik más, de nagyjából ugyanúgy. Ethereumnál ez megoszlik, mert ott már használják a blokkláncot sokan, és a használatban adódóan ugye meg kell venni, költségeket kell fizetni, ott van egy elég erős felhajtó erő. És egy csomó blokkláncnál gyakorlatilag az határozza meg az árat, hogy mennyire használják. A BNB ez egy kitűnő példa. 2017 környékén, ott valahol, 2017-ben maradjunk egyből, ki is rabolták egyébként a
BNB az ugye a Binance tőzsdejének a tulajdona, de ugye a BNB mint blokklánc, és ugye illetve a Binance blokklánc, és annak a coinja a BNB. Jó, tehát ezt kell tudni. 11 centen indult, érdemes ezt megjegyezni, mert ez egy érdekes szám lesz majd egyébként, majd amikor validátorról fogunk beszélni. És éveken keresztül nyilván mozdult, és itt középen júniusnál 2019-nél, ez nem tudom mennyi lehet, itt lehet egy $20-30, de hogy igazán nagyot nem mozdult, de 2021 elején mondjuk, vagy nyara környékén kilőtt 600 fölé. Ha most ránézek a chartra, az előbbi frissítés eredményeként ez $724 van. Nyilván van benne spekuláció, de az lőtte ki, hogy elkezdték sokan használni, például a Binance blokkláncában a Pancakes, mint decentralizált tőzsde, de mi magunk is azt használjuk, és így tovább. A lényeg, hogy különböző csomagok vannak, amin keresztül el lehet még korlátozottan érni a blokkláncot. Lehetsz mini validátor, és lehetsz validátor. A validátor, mondom, egy olyan személy, aki gyakorlatilag validátor géppel rendelkezik. Jelen pillanatban a 5-ig lehetett elérni a validátor csomagokat, ez 10 és $25,000, viszont egy csomó ember volt, aki még részletben, mert van egy részletfizetési lehetőség, hogy részletet még nem vitte végig. És gyakorlatilag részletre még lehet validátor jogot szerezni, vagy eléri az illető kiegészíti a 10 vagy éppen $25,000 validátor jogot, ez lehetséges befejezni, de tulajdonképpen egy kiskapunak köszönhetően nincs megakadályozva, hogy valaki mondjuk vegyen 2 darab 5000-es, tehát a rendszer nem tudja megakadályozni, és még valaki validátor lehet. Addig a pontig egyébként, amíg el nem indul az éles blokklánc, ott megszűnik minden ilyesmi. Mit kell tudni, mi van ezekben a csomagokban? Mindig azt kérdezik tőlem, hogy mennyi idő még megtérül. És akkor várnak tőlem egy olyat, hogy most a validátorokból mennyi coin jön ki egy évbe, mennyi lesz az ára, pont ezt a kettőt nem tudom megmondani. De azt meg tudom mondani, ha valaki csomagot vásárol, itt látod a 100-as, 250-es, 750-es, 1000-es és 5000-est, hogy abban van egy úgynevezett liquidity pool. A liquidity pool az azt jelenti, hogyha valaki decentralizált módon akar, tehát nem hivatalos tőzsdén keresztül, hanem a decentralizált tőzsdénken keresztül, hát nem, ezek swapoknak hívják, mindegy, váltónak, ez azt jelenti magyarul mondjuk, azon keresztül is meg tudja venni a liquidity poolba. Aki beadja a pénzt a liquidity poolba, az viszont ebből a tranzakciókból részesedik. Tehát, és a csomagod árának a 40% az ebben van. Tehát, ha azt kérdezze, és 2 évig van lekötve, figyelj, nehezen tudom elképzelni, hogy a következő 2 évben az a pénz, amit valaki berakott ebbe a csomagba, csak ez a része ne hozza vissza. Nyilván nem tudom pontosan, de nehéz elképzelni úgy, hogy most indul el az amerikai piac igazán, és a Trump elnöknek a döntései azok igen pozitív befolyások. Nehéz elképzelni őszintén, hogy ez ne történjen meg. Főleg úgy, hogy egyébként ott látod, hogy extra MOS, azt jelenti, hogy a mozaik, mint coin, az is van benne, tehát coin is van benne. Tehát 2 év múlva ennek is lesz egy olyan árfolyama, hogy önmagában az egészet visszahozza, és a HAI token pedig a decentralizált mesterséges intelligenciánk fizető eszköze lesz. Ezt is marha nehezen tudom elképzelni, hogy ne legyen egy olyan árfolyama, főleg ennek a 3-nak együttvéve, hogy a csomagárát vissza ne hozná, és ezen felül van a validátor gépetnek a teljesítménye. Jó? Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy ha nagyon meg akarod kérdezni, hogy mennyi idő alatt, szerintem ez az én véleményem, nekem van 4 darab gépem, ez a 4 darab gép, ez 2 éven belül reményem szerint meg fog térülni. Halkamsúan meg igazából nyilván profitot fog hozni, mert ebben nincsen benne a validátor gépnek a teljesítménye is az önmagában nyilván ennek lehetőséget ad. És ugye erről beszéltem, tehát még részletre, még néhány hétig elérhető, be tudod fejezni a validátor jogodnak a kifizetését, illetve tulajdonképpen a rendszer megengedi, mert nem lehet letiltani, hogyha valaki most vásárol 2 darab 5000-es, vagy 5 darab 5000-est, akkor meg tudná megszerezni magának a jogot, de alapvetően 10 és 25 ezeres validátor csomagot nem tud már senki venni, részletre még igen. NFT.
Az NFT sok mindent jelent, digitális műalkotást, bármire programozhatod, a mi esetünkben gyakorlatilag arra van programozva, hogy mini validátorként viselkedjen. Az azt jelenti, hogy kicsit olyan, mint egy validátor, de nyilván nincs hozzá gép, viszont csak időkorláttal működik, 12 hónaptól 24 hónapig, függően attól, hogy mekkora az a csomag, és ami fontos, hogy vegyük mindegy, egy tortát kapnának az emberek a validálásra, nyilván nem tortát kapnak, hanem coin, de a tortával jól el lehet magyarázni, hogy képzelj, egy $250 csomag kap egy szelt tortát 12 hónapon keresztül, a 750-es 3 szelt tortát 16 hónapon keresztül, 1500-ös 6 szeletet 20 hónapon, és az 5000-es 20 szeletet 24 hónapig. A két validátor csomagnál nem szelet van, hanem akkor nevezzük ezt egész tortáknak, és végtelen ideig. Ezek egyben már nem elérhetők, részletben még igen. A validátor szó, az lehet, hogy most jött veled szembe először, még erről semmit nem tudtál. 2 éves ez a kép, 2023. február 2-án lett kifényképezve. Én már azon is megdöbbentem, hogy akkor már több mint 500 000 validátora volt az Ethereumnak, és tudtam, hogy 32 Ethereum kell hozzá, hogy valaki azt le kell kötni, úgynevezett stékelése, és akkor lehet valaki validátor. Nyilván az még nem elég, hogy lesztékeli, hanem egy folyamaton kell keresztül menni, de ez a szám rá egy évre már több mint 1 millió volt. Jó, tehát nem néztem meg most frissen mennyi, de körülbelül itt van 1.081.000. Itt mozog, valamikor kicsit kevesebb, valamikor kicsit több, de nagyjából ez. Tehát 1 millióval lehet számolni, az azért nagyon komoly. Tehát több mint 1 millió validátor van, tehát azért nem mondom, hogy 1 millió ember, mert egy embernek lehet több validátor, aki kifizetett 32 Ethereumot. Na nézzük az árfolyamokat. Mi vagyunk, ezt a táblázatot körülbelül egy éve mutogatom, volt, amikor magasabb volt, bár most nem feltétlenül teljesen, de volt, amikor alacsonyabb volt az árfolyam. Ahhoz, hogy ezeken a blokkláncokon valaki validátor tudjon lenni, és nálunk is így lesz egyébként, egy bizonyos mennyiségű coint kell lesztékelni. Lehet látni az Ethereumnál lekötni, letétbe helyezni, nem költheted el. Ugye ez 32 Ethereum, 3600-as árfolyamnál, és most így ránézek, 3634 van ebben a pillanatban, amikor a videót csinálom, tehát ez több mint $120,000. A Binance-nél emlékszel, hogy 11 cent volt, amikor elindult? És most 720, tehát $1100 helyett most a Binance-nél 7.240.000 egy validátorjog. Ha egyáltalán beengednek, szerintem ez egy zárt rendszer, nem engednek be, de ha igen, akkor ennyi. Jó? Solánát azt sokan ismerik. A Solánát ugye azt írták, hogy 181, hát itt most 213,58, tehát $213,000 Solánánál gyakorlatilag, hogyha ott valaki validátor akar lenni. Avalanche-nál, hogy itt rákeresek, Avalanche itt $43, itt viszont az Avalanche olcsóbb, mint a képen, tehát mondjuk $100,000, jó? Cardano-nál, a Cardano-nak az ára itt 0,71, de valójában 1,14, tehát több mint $1 millió kerül a Cardano-nál. Polkadotnál ott ez az a legmasszívabb, nem is csodálom, hogy nem változik a szám. Jelen pillanatban viszont ott az árfolyam 10,39, itt élőben 7,82, tehát most mit tudom én, $18 millió mondjuk. Hát nálunk ugye 25 vagy 10,000, hát azért az nagy különbség, és ugye nem is tudod már megvenni, de még részletbe össze tudod rakni, hát azért van árkülönbség. Jó, tehát itt ugyanez, több mint 2000 validátorunk van, ezt azért hozzá kell tennem, tehát a Solana környékén vagyunk, ez nagyon-nagyon sokat jelent, és teljesen decentralizáltak vagyunk. A Solana nem az. Ez azt jelenti, hogy valakinek többsége van a validátoroknál. És ez nem jó, projekteknek ez sem ennyire se jó, úgyhogy itt van tulajdonképpen a nagy okosság, hogy más kriptoprojektekből is tudunk pénzt keresni, ami egy egészen szürreális, és eddig nem igazán elérhető dolog volt átlag emberek számára. Ez hogyan lehetséges? Hát a mi blokkláncunkra projektek fognak jönni, már több tárgyás is van, akik használni fogják, hozzák az ügyfeleiket, tranzakciók van, és mi ezekbe szépen pénzt fogunk keresni. Tehát fontos, hogy a Polkadottal együtt vagyunk, együtt dolgozunk, egy blokkláncon vagyunk,
illetve becsatlakoztunk hozzá, ami önmagában ezt az egészet validálja. Én nem tudom, hogy milyen lehetőségeid vannak. Van-e lehetőséged olyan passzív jövedelemre, ami életed végig, sőt, tovább is tart, tehát öröklik a gyerekeid, a unokáid, és itt tovább. Nekem nincs ilyen lehetőségem, illetve most már van. Én 4 validátorra fogok ebbe a történetbe elindulni. Én nem tudom, hogy te számodra ez mennyire lehet érdekes. Egy biztos, hogy biztonságosan, kockázat nélkül ilyen komoly pénzeket keresni hosszú távon, és nyilván nem rövid távon, ugyanis a kriptóban mindig nagyon-nagyon túlbecsülik azt, amit rövid távon lehet keresni, de nagyon alábecsülik azt, amit hosszú távon. Ez egy ilyen lehetőség. Keresd meg azt az embert, aki elküldte neked ezt az információt, és jelentkezzél nálam nagyon gyorsan, mert már csak nagyon korlátozott ideig lehetsz mini validátor vagy validátor. Köszönöm a figyelmet, mindenkinek jó döntést!